Szép jó hajnalt mindenkinek, Thorin vagyok, ez pedig a Lord of the Rings Adventure Card Game. Lássuk, nyilvánvalóan a szóló részét fogom futni. Hát lássuk, tanuljuk meg, hogy kell. Impatient to greet his old friend Glowin, who was expected on the Old Forest Road, Bilbo left Bjorn's hall to wander the approaches of Mirkwood. After raiding a bee's hive for an after-dinner snack, he continued onward, eyes scanning the path ahead for the face of his old friend. Bilbo was so eager to see Glowin that he lost track of time, and soon the light began to dim. With the setting sun, the sounds of the wilderlands came alive, with the clicks, calls, and squawks of creatures more attuned to nocturnal activity. Too late, Bilbo noticed the impending shroud of darkness. Oh, my stars! He exclaimed. I seem to have gotten all turned around! Suddenly there was a snapping sound from the trees nearest Bilbo. He froze, staring at the tree nervously. But a soothing voice spoke softly from behind Bilbo. Greetings, friend of the elves. Much to Bilbo's relief, it was Arwen of Rivendell, accompanied by a tall woodland elf. I am Legolas, son of Thranduil, whom you know well. Woohoo! I will gladly accept assistance from the elves. It is fortunate that we found you, elf friend. Neither the folk of Rivendell nor of Thranduil's hall shall fail you. No, védjük a népeket. Egynek elég, ha jól értem, túlélnie. Három pöttyöt kapunk, nem messzük tovább. My old friend Glowin awaits me on the Old Forest Road. Will you kindly assist me in finding the trail? You have certainly gotten yourself lost, little friend. Hold fast. I fear we are not alone. És hol van ez a... Aha. We must find a path past these creatures. Oké, egy sebzés, meggyógyít egyet, hasznosak. Back, foul creatures! I have some healing arts, should there be need. We must weigh our options carefully. Oké. No, picit talán túl lassan megyünk a feladvánnyal. We have friends in this forest. Jaja. Hozzunk még. Unnoticed. Oké.
Az is valami. Just like old times. No, hát elvileg ugye ezt le kéne szedni. Rivendell! Oké, gyógyul és sebez, azt nem kéne hagyni. It's alive with vermin. Nézzük. Megbök. Ilyen ez. A red sun rises! Tudnak valamit egyébként? És semmit alapvetően. Mondjuk a plusz egy sebzés az jó. És mivel még nem jött, azért üssük ki. Jó. Gyógyít és aktiválja, az jól hangzik. Mikor megjön, akkor segít kettőt. Jó. Hát az nem nagyon izgat. Kettőt sebez, nagyon jól hangzik. We come riding. És akkor ki is tudjuk ütni, mert aktív. Stand strong. Let us pause and consider our next step. No, lássuk. Aktiválunk. I shall tend to the wounded. Oké. Egy egész lapot húzunk. For Rivendell! Aha. Meg azért annyira nem örülünk. Passzol egyet. Te mit tudsz? Az nem annyira hasznos. I bring news from Rivendell. És akkor igazából van elég pöttyünk, hogy ezt le is You would hozzuk. die before your stroke fell. The old forest road is no longer safe. I must warn Glowin. Vuhú, abszolút. Utazzunk! I sense something strange has befallen Mirkwood. Legolas observed, as silence descended upon the forest. Arwen agreed, adding, Let us continue along the path, but remain vigilant should these creatures return. Bilbo sensed something as well, an increasing feeling of being watched, of an unknown observer lurking nearby. I feel the eyes of the forest on me. He whispered. Arwen and Legolas glanced at each other in worry, for they had sensed this for some time now. Alas, before they could do anything about it, more spiders dropped from hidden webs above to attack. More of the foul beasts descend. Beware that creature. I mark it to be greater than its brethren. Yeah. Győzzük le a nagy pókicát. Ez egy jó kérdés. Hát igazából üssük meg. Hát ha előrébb vagyunk. Ez jól fog jönni. Most sokan vannak. Belefér.
Jobb híján, de belefér. I'll do the stinging. Yeah! No, kérdés, hogy annak is leesik? Nem. Hát akkor az valaki üsse ki. Mielőtt problémát jelent. For Rivendell! A red sun rises! És még egyet lehoz. Kellemetlen. Na, automatikusan véget ér a kör, amikor egyértelmű, hogy nem tudunk már csinálni valamit, az legalább hasznos. Hasznos kis info. Jaja. Ez egy alapvető trükk, hogy igazából azt kell csak legyűrni. A red sun rises! Úgyhogy nem nagyon érdekes a többi. We have vanquished the beasts. Come, my friends. I see the path ahead. Ennyi. For days a strange pull had drawn the creature towards the forest's edge. Desire drove it on. The creature missed the cool air and precious darkness under stone. Yet for years it had roamed the wilderland, faithfully searching, hunting, craving. A nearby noise attracted its attention, and the creature slid through the branches to investigate. As it peered out of the trees onto a small trail, its ancient heart began to beat rapidly. For there it stood, the thief, the forever cursed. Finally, Baggins. No. Hát nézzük meg a kicsit komolyabb tutoriált. Having dispatched the spiders, Arwen and Legolas led Bilbo back to the Old Forest Road. I thank you, my friends, for rescuing a lost old hobbit. He said, What's this talk of being lost? called a voice from up the trail. Glowing! Bilbo cried with joy, for it was he at last. Hello, my old friend! Glowin gestured to the stout companion at his side. This is my son, Gimli, who has traveled with me from the Lonely Mountain. The younger dwarf nodded to Bilbo, but eyed the elves warily. Well met. Came his gruff response. Arwen nodded in respect to both dwarves. With Bilbo in the charge of these strong companions, we shall take our leave. We have business elsewhere, and a meeting of our own to keep. Bilbo was sad to see the elves go, as he much liked their presence. But he was eager to relive old tales over food and drink with Glowin at Bjorn's warm hearth. The elves departed silently into the woods, while Bilbo and the dwarves made down the forest path. Jaja. The trees of Mirkwood bring back memories of my younger days. I'll be glad to join the feast at Bjorn's hall. I look forward to meeting Bjorn himself. No. Snakes block our path. I thought this road was safe. No longer, I'm afraid. Ja, hogy ez simán idő. Oké. Stand back, you two.
Ó, és visszaüt. We will face them together, old friend. De te mégis Cselna elmegy. Oké. És akkor nyilván ki lehet My ütni. father, and live, beast! Baruch Khazar! Nyilván. Még egy sima. Ő csak erős. Ő meg törp. Az sem haszontalan. De sok teteje nincs. My axe swings true. De annyit lehetne. Baruch Khazar! My journeys bring me hither. Hogy nem ezt csinálom. Na mindegy. Ha jól játszottuk volna, akkor meg is ölhettük volna ugye a kis pókot. Mindegy. Még mindig ugyanott lehetünk. Hogy ő azonnal lejön. Well met, friend. Gárdolni. No, azt ki tudjuk ütni. Hát a ketteskét leütjük, nincsen kérdés. Hát a gond a négyeske lesz. De azzal nem sokat tudok tenni. I depart for the west. Jó, hát ez meg igazából mindegy. Like a grocer than a burglar. Hogy neki is van gázja. Az sose jó hír. No lássuk. Mi marad ebből? Muszáj, hogy őt hozzam le. Beware when you tread these woods. Run before me. Aha, hogy azt tud a gárd mellett is célozni rendesen. Baruch Khazar! Ahogy azt illik. Oké. Hammer and tongs! Csak úgy termelt egy csomó pöttyöt. He looks more like a grocer than a burglar. Na mindegy. Ezek szerint nem tudott kijátszani semmit abból a igencsak erős
képességből. Aha, hogy egyedi lap az egyedi lap. Nem lettünk előrébb. Oké, ezek szerint van még egy bogyónk. $50 bogyónál elveszítjük. Aha, és 30-ról indulunk, ez jól hangzik. Aha, és körönként kapunk. És ő ad egy büntit. Nem vicces. Oh yeah, kapunk egy óriáspókot. 30-nál. Ilyen csodás. Hiszen tudunk is tenni az ellen valamit is. Ja nem. No, mi a... Mit szeretnél, mit tegyek? Ezek szerint arra kellett böknünk. Run before me! Oké. Na, azt tudom haladni. Az meg ad egy gárdot. Ó, és hogy az objektíveket is gárdolja. Az kellemetlen. Hát... Jön a nagy pók. És le kell gyűrni. Aha. És miért használnám őt? Szinte bármelyiket használhatnám helyette, mert ő az egyetlen íjászom. Jó, nem ütött vissza, de ezzel nem vagyok előrébb. I bring news from Rivendell. Vannak nekünk is eseményeink. Az is valami.
He? Oké. És akkor felhúztuk őt csak úgy. Az is valami. Még egy ilyen szörnyeteg. Valami. De nem lettem boldogabb. Fair maiden, I come. Főleg így, hogy... Ó! Hát nem most, mert nincs. No. Baruch Kazan! Oké, és akkor travel. Már előtte leüthetjük az egyiket. Ami azért nem egy haszontalan. Ha lesz még folytatása a történetnek. The creature hesitated. It would have struck without mercy, had not that filthy dwarf been with Baggins. The creature feared the strength of dwarves. Fortunately, it knew of a safer way to snare its prey, for the creature had made friends in the forest over the years. It had learned their chittering tongue, and they'd helped each other in dark deeds. Noiselessly, under shadowed boughs, the creature slid off to plead with the lady of the nearby brood. Tasty flesh it would offer her. For himself, the creature desired only a tiny thing. A trinket, the smallest of things. Oh yeah. Okay. Nem annyira baráti. Húzunk egy lapot, az sem rossz. Oké, mindenféle képesség, mi egyéb. Na, és akkor gondolom simán. Ó, minden körbehoz egy killgyót. Egyébként van benne valami. Hogy csompítsuk el az ellenfeleinket. Jó. Azt azért üssük ki. Ellenfelet szedjük le.
Kapunk egy bogyót, hát azzal nem vagyok előrébb. Azzal sajnos nem vagyok belül. De mindegy, ettől még effektív nyertünk. Jó, nem egy nagy eredmény. Már ennyi. Fighting shoulder to shoulder with dwarves brought a familiar stirring to Bilbo's heart. He paused, remembering times and companions who were now only a memory. He sighed, breaking his own reverie. Suddenly and silently, Arwen strode onto the path. Behind her was another elf who Bilbo had not met before. The way they appeared suddenly unnerved Bilbo, but if the dwarves had any reaction, they kept it to themselves. Greetings, friends, She said. This is Rosiel of the Woodland Realm. What happened to Legolas? Asked Bilbo. Arwen smiled, nodding her head. The forest path has become unsafe. He carries word of this back to the Elven King. We must make our way to Bjorn's Hall and report the same. Glowin added. Let us make haste. Bilbo went to take up his pack, only to discover that it was missing. Stars! I've misplaced my pack! And my sword as well! I must find them! He fumbled subconsciously for the ring that he once wore around his neck, but was no longer there. Kellemetlen. No, hát innen fogjuk folytatni legközelebb. Mára ennyi.